DJ, hát rakjad csak be, yeah boy! Mi ez a két banán, Sami? Nem vágom, hogy ezt miért írod, ezt a két banán dolgot. Kukába esett valaki. Na jó, aztán nem hiszem, hogy már kukába is estek. Mizu. A Mizu az nagyon ilyen félkész állapotban van, az a baj vele. De megnézhetjük, igazából a refrénye, ami mókás, ez valahogy így néz ki. És nagyon be voltam rekedve, amikor fejlődtem. Figyelj! Hey! Figyelj! Kicsi lány, oh, szia, hello, átjussz össze, kicsi legó, oh, de figyelj már, mondom, mi a tikus, te lány, én meg fiús, na, nézú, kicsi lány, oh, szia, hello, átjussz össze, kicsi legó, oh, de figyelj már, mondom, mi a tikus, te lány, én meg fiús, na, nézú. Ennyit mutattam belőle. Adjak két banán, de nekem nincs is banánom. Én nem szoktam banánt tenni, úgyhogy nem tudom. Szandi, a táncot azt meghagyom neked, abba te vagy jó. Úgyhogy én most nem fogok táncolni. De egyébként, ha megtanítottál volna nekem valami normális koreográfiát és távolat, akkor tudnék. De nem tanítottál meg, pedig megkértelek rá. Én most így nem fogok neveket eldöködni. Egyébként igen, a Nikkes beszéd. Zene! Kelet! Hallgassuk meg a matek után! Tudni, találkozunk vasárnap! Jössz praktikázni! Ja, de... Na én egyébként abszolút nem, tehát Nick egy aranyos fiú, és tök nem bántásból mondom, csak van egy ilyen karakteres beszédstílusa, amit egész táv alatt így utánozgattunk. Most is ez történt. Ugye? Jó támadtam róla. Ez az! Hú, ez ki? Nem bírom. Nikkes, kigyúrt fiú. Na, tényleg egyébként abszolút nem bántásból. Színd el a nevem, hát nem tudom, lehet, hogy ezt kihagynám. És nem tudom, annyira gyorsan írt, nem tudom elolvasni. Backstreet Boysról beszélgettünk, abban van a Nick Carter nevű srác, aki furán beszél néha.